mindenhatók nyomában. Fény a fáraónak. Erich von Däniken mai témái. Egy ősrégi elektromos elem. Kivilágított templomok. Szigetelő anyagok és részdrótok. Egy titokzatos tudomány. Horus és Hathor. Cikcak vonalak és az elektromos áram. Ma szeretnék felvetni néhány kérdést, és olyan válasz lehetőségeket kínálni, amelyek biztos ellenkezést váltanak majd ki. Hogyan világították meg tulajdonképpen a régi egyiptomiak föld alatti helyiségeiket? A mélyen a sziklába vájt sírokat a Királyok völgyében, a piramisok járatait, sírkamráit, amelyek egy része színültig tele van feliratokkal. Az évezredekkel ezelőtti művészek fáklyát vagy gyertyát használtak. Aligha, hiszen akkor a falak, a mennyezet kormos lenne. Ennek nyoma sincsen a föld alatti folyosókon. Vagy talán fémtükrök segítségével irányították a fényt a föld alatti helyiségekbe? Ez azoknál a kamráknál, amelyek csak egy-két szint mélyen fekszenek a föld alatt, minden további nélkül lehetséges. Egyiptomban vakító a napfény, több tükör segítségével sarkokon is át lehet irányítani. Ez a tüköreffektus azoknál a zegzugos járatoknál és kamráknál jelent gondot, amelyek mélyen a föld alatt fekszenek, mint például a Királyok völgyében. Minden újabb tükörrel a fény veszít erejéből. Különösen érvényes ez az Egyiptomban akkoriban használt fémtükörre. Körülbelül a harmadik, de legkésőbb a negyedik sarokra helyezett tükör után kitör a teljes sötétség. Vagy én már csak ilyen eretnek módon gondolkodom, ismertek a régi egyiptomiak olyas valamit, mint az elektromos fény? Talán izzókkal és elemekkel? Igen, valóban léteznek olyan nyomok, amelyek elektromosság felhasználására utalnak. 1936-ban Bagdad mellett régészek különféle agyagkorsókra bukkantak. A korsók nem voltak üresek, hanem egy üreges részhengert tartalmaztak, és ezt a hengert egy szurokréteg rögzítette a korsó aljára. Megmutatom önöknek, itt van egy ilyen henger. Ez egy egyszerű agyagváza. Benne a tulajdonképpeni henger. Felül szurok. A henger tengelyébe egy vasrudat kell helyezni, lehet más anyagból is, majd felül lezárni szurokkal. Wilhelm König német régésznek ezekről a korsókról a galván elemek jutottak eszébe, amelyek egészen hasonlóan néznek ki. Ezért megtöltötte az egyik agyagedényt citromlével. A vasrúd és a részhenger között 0,5 volt feszültségkülönbséget állapított meg. Szeretném önöknek is bemutatni, hiszen ma is ugyanúgy működik, mint évezredekkel ezelőtt. Figyeljenek csak! Az edényben nincs más, csak citromlé. Most összekötöm a vashengert egy érintkezővel. Fogom a második érintkezőt, hiszen az elektromosságnál 2 kell, és belerakom a citromsavba. Már is látható a 0,5 volt feszültség. A dolgok ugyanúgy működtek évezredekkel ezelőtt is, mint ma. Tehát ezek a különös agyagkorsók tulajdonképpen elektromos elemek voltak. Néhány a korsók közül ma is látható a bagdadi Irak Múzeumban. Az agyagkorsók a pártusok korából származnak, akik Krisztus előtt néhány évszázaddal abban a földrajzi térségben éltek. De a 80-as évek elején ismét találtak Irakban hasonló korsókat, amelyeknek kora az időszámításunk előtti 2500-ra vezethető vissza. Mit lehetett ezekkel kezdeni?
Például kis szobrokat a Galvani elv alapján bearanyozni. Vagy, ami közismert, több elemet össze lehetett kötni, és ezáltal növekedett a feszültség. Az én kérdésem, vajon a régi Egyiptomban is ilyen elemeket használtak? Vannak erre utaló nyomok, hiszen az egyiptomi templomok falán különös agyagedények ábrái láthatók, amelyek feltűnően hasonlítanak a bagdadi elemekre. Felismerhetők egyrészt a szokásos agyagedények, amelyekben vizet, olajat vagy akár bort tartottak, és amelyeket a fáraók vagy a papok felkenésénél használtak. Ezzel szemben látni olyan összekapcsolt korsókat is, amelyekből nehéz lenne folyadékot kiönteni. Próbáljanak csak meg 3 összeragasztott vizes kannából egyszerre vizet önteni egy edénybe. Az egyiptomi művészek ezeket a különös összekapcsolt agyagedényeket cikcakvonallal ábrázolták. Vajon ezzel az energiát, az elektromosságot akarták jelezni? Az egyiptomi templomok falán tehát legalább 2 féle korsót láthatunk? Az egyikből folyadékot öntöttek, a másikból pedig elektromos áramot nyertek? Nos, ahol elektromos áram van, ott nem lehet messze a részdrót sem. Számos fáraó sírban találtak vékony, szigetelt részdrótokat. Például a Királyok völgyében, Tutankamon sírjában. Közismert, hogy a fáraók fejdíszének elejét egy kígyó, pontosabban egy kobra ékesítette. Az ösztöneim azt súgják, hogy ezzel a veszélyt, a hatalmat szimbolizálták. Talán ebből a kígyóból elektromos ütés pattant ki? Elkezdett hirtelen titokzatosan világítani, hogy az emberek megijedjenek? A fáraó elemet viselt a testén? Vagy talán valamilyen energiahordozó mondjuk a trónban volt elrejtve, és a fáraó elektromossággal nyűgözte le alattvalóit? Vagy napelemekkel jutott az elektromossághoz, amelyeket a tudatlan utókor fejdíszként vagy koronaként ábrázolt? Nos, a működő elemek tények. A többi most még spekuláció. De vajon a Tigris és Eufrátesz között élt népeket ki tanította meg az elektromosságra? Szicíliai Diodorosz, aki történetíró volt, és úgy 2000 évvel ezelőtt élt, egy 40 kötetes műszerzője, szóval ő azt írta, hogy az istenek egykor leszálltak az égből, és ők tanították meg az embereket a művészetekre, a bányászatra, a szerszámok készítésére, a földművelésre, sőt, a borászatra is. Az írás is az istenektől származik, és ugyanezek az istenek tanították meg az embereket a csillagok rendjére, a természet harmóniájára, és sok más hasznos dologra. Vajon ezek a rejtélyes lények a történelem előtti kor mindenhatói, az emberiségnek nem csak tüzet, hanem elektromos áramot is adtak? Tudom, ezek a feltételezések még elég ingatag talajon állnak. Vannak ugyan az ókorból származó működőképes elemeink és szigetelt részdrótjaink, de aki az elektromossággal foglalkozik, annak a szigetelőkkel is foglalkoznia kell. És valóban léteznek ilyen szigetelők mindenféle változatban. Az egyiptológusok dzsedoszlopoknak hívják ezeket. Csak beavatottak nyúlhattak hozzá. Hasonló oszlopokat már a legrégebbi piramis, a szakkarai Djószer alatt is találtak. Ezeket az oszlopokat később dísztárgyként állították fel, vagy még nyakláncon is viselték. Az egyszerű nép már nem ismerte ezeknek a tárgyaknak a jelentését. Ez itt Abydos temploma Közép-Egyiptomban.
Ennek a templomnak a falán csodálatos domborműveket láthatunk. Többek között felismerhető egy Jed oszlop, amely nagyobb, mint egy ember. Balra fölül látható 3 elem vagy korsó, amelyek össze vannak kapcsolva. És cikcak vonal indul ki belőlük. Vajon az energiát szimbolizálják? Az biztos, hogy nem lehetett belőlük egyszerre vizet önteni. És megint egy Jed oszlop. Jed oszlopok minden variációban. A Jed oszlopok nyilván földelések, amelyeket ma sem tudnánk jobban ábrázolni. Jed oszlopokat minden templomon láthatunk. Itt Közép-Egyiptomban, Denderában is. Mi célt szolgálhattak a Jed oszlopok, ezek a szigetelőszerű tárgyak? Valóban közük lett volna az elektromossághoz? Mi ez a korona a fáraókon és az isteneken? A szakemberek szerint Alsó és Felső Egyiptom kettős koronája. De talán egészen más volt. Elektromosság, napelemek, amelyekkel hatalmukat demonstrálták és alattvalóikat megrémisztették. A mai egyiptológusok más-más véleményen vannak, hogy mik is valójában ezek a Jed oszlopok. A legkülönfélébb magyarázatok merültek fel. A Jed oszlop Oziris isten jelképe, mondja az egyik. A másik szerint viszont az állandóság, az örökkévalóság szimbóluma. Nem, egy prehisztorikus fétis. Aztán hallottam olyat is, hogy egy lombtalan fa. Nem így van, mondják mások, hanem ez egy rovátkázott cölöp. Nem igaz, ez egy termékenységi jelkép, vagy csak egy kalász rajza. Megint mások azt mondják, hogy a Jed oszlop egy pálmalegyező. Péter Krassa és Reinhard Habeck egy teljes könyvet írtak az ókori elektromosságról. A fáraók fénye címen. Nos, szerintük a Jed oszlop nem más, mint egy egyszerű szigetelő, amelyet nagyság és anyag szerint különböző módokon lehet felhasználni. És valóban Egyiptomban találtak olyan kisebb Jed oszlopokat, amelyeken még ott lógott a részdrót. De lesz ennél érdekesebb is. Denderában vagyunk, egy modern templomban. A történelmi idők szemszögéből nézzük, hiszen a ptolemájoszi korban épült, vagyis az időszámításunk előtti 300 körül. De ez a templom egy régi alapon áll, és a 6. dinasztiára vezethető vissza durván 2200 évvel Krisztus előttre. Az egész épületegyüttest Hathor istennőnek szentelték. Hathort mindig 2 szarval a fején ábrázolták, tehénaggancsnak is szokták nevezni. Hathor szoros összefüggésben áll Hórusszal. Hórusz a sólyom, a repülőisten. A régi mondás, hogy a sólyom szeme őrködik, a műholdakat juttatja eszembe, amelyek szemmel tartanak mindent. Nos, itt a régi templom alapjában titkos kamrákat találtak. Keskeny kis helyiségek, szélességük 1,10 méter, és egy lyukon át lehet csak bemászni. A klasszikus régészet nem tud mihez kezdeni ezekkel a föld alatti kamrákkal, mert jobbra és balra a falakon egyedülálló domborművek láthatók. Ezek a domborművek mintha izzók, szigetelők, elemek és az elektromos fény rajzolatai lennének. Megmutatom, jöjjenek velem! Ez a föld alatti kamra a templom hátsó falánál található, és ahogy a képen látják, 2 emelet mélyen fekszik a földben. Csak ezen a szűk járaton, ezen a szűk lyukon keresztül közelíthetők meg az alsó helyiségek.
A voltaképpeni kamra alacsony, levegője fullasztó, szélessége 1 méter 12 cm, hosszúsága 4 méter 60 cm. De a falakon emberi alakokat ismerhetünk fel hólyagformájú tárgyak mellett. Láthatunk szigetelőket, aztán olyasmit, mint egy túlméretezett villanykörte. A körtéken belül hullámvonalú kígyó húzódik. A hullámvonal egy lótuszvirág félében végződik, amelyet kis fantáziával foglalatnak is tekinthetünk. Végül valami kábelszerűség egy ládikához vezet, amelyen a levegő isten ül. És közvetlenül mellette egy kétkarú dzsedoszlop áll, mint az erőjele, amely szintén kapcsolódik a kígyóhoz. Figyelemre méltó még a páviánra hasonlító démon 2 késsel a kezében, itt a jobb szélen. Védő és hárító hatalomként is értelmezhetjük. Talán valami hasonlót akartak a kezében kést tartó páviánnal kifejezni, amit mi manapság a halálfejjel teszünk. Vagyis a veszélyt jelképezi. Azt mondja, vigyázat, életveszély, senki ne közeledjen. A szakértők nem boldogulnak a denderai Hathor templom alapjában fekvő föld alatti kamrával. Mi lehet ez? A szakirodalom kultikus helyiségről beszél, könyvtárról, archívumról, sőt, még kultikus tárgyak raktáráról is. Nem akarok senkit sem megbántani, de ez kissé túlzásnak, sőt nevetségesnek tűnik számomra. Mi értelme van az archívumoknak, könyvtáraknak, raktáraknak vagy kultikus helyeknek, ha csak egy keskeny, kutyaúl nagyságú bejáraton át közelíthetők meg? És egy raktár falait minek díszítették volna egyedülálló és fantasztikus domborművekkel? Johann Wolfgang Goethe azt mondta egyszer, hogy az alkotóképesség akkor hagyja el legkevésbé az értelemgazdag embereket, amikor nincs igazuk. Véleményem szerint a denderai kripta falain egy titkos tudomány ábrázolása látható, méghozzá az elektromosságé, amely eredetileg az istenektől származik. Vajon ezekkel a körteformájú tárgyakkal tudtak egykor világítani, ezek fényt bocsátottak ki magukból? Valaki kipróbálta. Élt Bécsben egy mérnök, Garn úr, aki villamosmérnök, és szigorúan ahhoz az ábrázoláshoz tartotta magát, amit önök is láthattak az imént. Nem tett hozzá semmit. Fogta az ábrát, átültette a mára, a villanykörtével, a foglalattal, benne a kígyóval, majd áramot vezetett bele. És lássanak csodát, lőnvilágosság, az egész működött. A világ tele van ezekkel a különös dolgokkal, amelyeket mindig csak egy szemszögből értelmeztünk. Valószínűleg értelmes szemszögből. De nem csak a régészeti szemszög létezik, mert ehhez járul a mitológia szemszöge is, a szentiratok szemszöge, a rejtélyes alakok szemszöge körös körül a földön. És gyakran ezekkel a rejtélyes alakokkal egy rejtett technológiát ábrázolnak. Az emberek maguk sem tudták, hogy mit rajzolnak le. Láttak valamit a tanítómestereknél, az isteneknél. Ők is olyanok akartak lenni, tehát utánozták. Íme egy megdöbbentő példa. Mexikóvárostól nem messze fekszik Tula. Ott egy piramis legfelső szintjén kő alakok állnak, tulai atlaszoknak nevezik őket. Ma a turisták épp úgy megcsodálják, mint 1000 évvel ezelőtt, mert a tulai atlaszok sosem árulták el titkukat. Fejükön nagy kalapot viselnek, ahogy szerte a földön az istenek.
És mi van a fülükön? Egy adóvevő készülék lapul mögötte? Büszke és elutasító arcok, hideg, üveges szemekkel. A szájuk kissé szétnyílt. És végül a ládikák a mellükön. Még a vakok is láthatják, hogy a vállukon átvetett pántok tartják őket. A szakemberek pillangó szimbólumnak nézik. Szegény feje tetejére állt világ. Ott is természeti megoldásokat keres, ahol félreértett technikáról van szó. És ne feledkezzünk meg a kezekről. Különös tárgyakat tartanak, mintha fegyvereket akarnának elsütni. Ezek a tárgyak csúcsos végűek, mint azoknál a mai fegyvereknél, amelyek az ellenfelet elektromos ütéssel sújtják. De a régészek szerint ezek nem mások, mint jelképes kulcsok. A hátukon kör alakú korongok fekszenek. Ezeket sem értették meg soha. Nem tudják, mit jelenthetnek. Pedig a korongok közepén az istenek arcai láthatók fénysugárral körülvéve, ahogy máshol is. És végül ezek az alakok különleges cipőt hordanak. Engem mindig a zárt űrhajós cipőkre emlékeztetnek. A cipőkön kézi fogaskerék, amely valószínűleg zárként működött. Vastag kesztyűvel is ki lehetett nyitni. Csak a teljesség kedvéért szeretném megemlíteni, hogy a régészek ebből virágot csináltak. Virágot a cipőre. A világ ismét szegényebb lesz. A legenda szerint Tula az a hely, ahol a kisebb istenek kapcsolatba léptek a nagyobb istenekkel. És ekkor a kisebb istenek villámokat fogadtak az égből. Villámokat? Vajon hogyan értették ezt? És végül a kisebb isteneket szétküldték, hogy az embereket megbüntessék. Nos, az én értelmezésem a tulai szobrokról nem biztos, hogy a bölcsesség utolsó állomása. De ha belegondolok, a szakemberek értelmezése az egyiptomi szigetelő oszlopokkal, Denderában a föld alatti kamrákkal kapcsolatban. Na hát, az sem a bölcsesség utolsó állomása. Mit gondolnak? Erich von Däniken összefüggéseket mutat be a kőgyűrűk és a katedrálisok között. Láthatatlan vonalak Németország felett. Karlsruhe fölött pentagram fekszik. Bemutat olyan helyiségeket, melyek ugyanazon a szélességi körön találhatók, és nevük szótöve is ugyanaz. Ezen kívül összeköt 4 viking várat a delfoi Apolló templommal. És bebizonyítja, hogy számos görög kultikus hely geometriai viszonyrendszerben áll egymással. Apolló talán egy repülősegítője volt a fejlődésnek, Hermész pedig a pilótája. Kihúzta a régmúltban a vonalakat, hogy a távoli jövőben következtetéseket lehessen levonni. Válaszok és új kérdések a következő filmünkben, melynek címe Szent vonalak.